Sziasztok srácok, üdvözlök mindenkit! Folytatjuk kalandjainkat, itt vagyunk. Ismét egy random stream keretein belül nyilván. De itt vagyunk. Remélem, hogy működik minden. Egy pillanat, csak tudjátok, így kezdő streamerként mindent le kell csekkolni. Mindent át kell nézni. Nem lehet csak úgy szarakodni. Na, úgy néz ki, hogy a stream az megy. Meglássuk majd a mikrofonnal, mi lesz, mert megint álligattam. Nagyon szar lett a reggeli streambe, nagyon el volt cseszve. Nem tetszett, ami eddig volt, úgyhogy elcsesztem nagyon cserébe. Na de mindegy is. Ott hagytuk abba ugye, hogy Astarionnak csináltunk nagyon-nagyon komolyan kinéző páncélzatot. Ami ez. Ami már is mondom, annyira kicsi hely van, amúgy nagyon nagy asztalon van, nagyon sok hely van rajta, de mégis kicsi. Tehát nem elég soha. Asztal nem elég soha, srácok. Asztalból mindig több kell. És nagyobb. Tehát ezt a páncélt csináltuk meg, ami a hibás pokolsötét sisak és a hibás pokolsötét páncél, illetve a kesztyűje. Igen. Ugye azon a helyen járunk most, ahol hát fényt kell teremtsünk ahhoz, hogy tovább tudjunk haladni épségben. Sziasztok amúgy srácok, aki most csatlakozott. Most kezdődött a stream. 2 perce megy konkrétan. Úgyhogy igen, Astarionnak sikerült egy ilyen baszón kinézetű armor setet kovácsoltatnunk. Remélem, hogy nem fog akadni vagy valami, mert amúgy a beállításokat feltettem magasra a játékba, mert nagyon csúnyának néztek ki a videón, a vodokon. A játék nagyon csúnyának nézett ki, úgyhogy felnyomtam mindent magasra. Gyorsan nézzük át még egyszer. Ez az Eldritch Blast, nem Eldritch. Ez a képesség, a túlvilági robbanás. Need anything? Jó. I'll be here if you need anything. Amúgy voltak nála valami színek, de mindegy, nyugi. Keep your distance, darling. Na jó. Quick step. Yeah. Ide kéne mennünk, ugye keres védelmet az árnyékátok ellen. Véletlenül, ha túl hangos a mikrofon, srácok, létszi, akkor szóljatok itt a chaten, és akkor tudok rajta állítani. Nem akarok annyira szar minőségű vodokat kirakni YouTube-ra, illetve nem is szeretném azt se, hogy ti is azt hallgassátok, hogy valami szar. Úgyhogy ha bármit észleltek, akkor nyugodtan írjatok. Fúj, rohadt paradicsom. Aha, nézzétek csak, lapát, az jól jön. Volt az a mély sötétben az a gombás törpenő, vagy ki az Isten. Ő neki még mindig nem szereztünk meg a gombákat. Már azt hittem, hogy... De talán Will jobban fel tudja törni, ugye? No trouble at all. Ügyességből 3 jön neki. Hoppá. Ismét egy nehéz páncél. Ja, megnézzük, hogy mi a helyzet vele. Na. Erő, elnyelés. Erővesztést kap, amikor vágószúró vagy ütősebzést kap. Látom, hogy majd visszaöltözünk adamantinba, csak most ez jobban tetszik.
Jó. Itt lent mi is van? -4 HP. Let's go. Szénnek az arra ugrunk, akkor nem fáj. Hát a Scarla, ez mi volt? Szeretnél róla beszélni? Vagy ezt így engedélyével tetted meg ezt a -10 HP-s ugrást? Ilyet mi nem csináltak amúgy soha. Most miért mászik? Jó, nyugi. Na nézzük, erre mi van. Yes, let's. Ó, tehát ez egy másik út kifele, ahol is csapdák vannak. Jó. Nem tudom, ellenézünk. Nem nézünk el oda most. Megyünk a csajhoz a küldetésre. Hogy ott nem Jehaira, hogy ki a jó Isten vár minket? Ez a főbejárat? A kérdésem már csak annyi maradt. Hogy vajon... Igen. Ó, itt is van egy vendor. Jelentkezzen a címen, ez mi? The Last Light Inn does not permit the bearing of arms. For the safety of all patrons, please leave your weapons at the door. Hát ezt pont nem láttátok, mi? 30 goldot ér ez a aloe vera olaj, vagy mi az Isten? Alap. Áó. Oké. Will mit csinál? Csak mondom, hogy Will életre kelt a karakter. És ez mi ez a nagy nedve? Dark Maw, a gonosz. Jesus Christ. Ferocious looking beast. Although your stuffing might be leaking. Szegény Astarion buta. Time to dally. Look at the Ops, size úgy of néz that ki, hogy thing. Shadowheart is Could eat butus. a person whole. Nézzük, ki ismeri fel a természetet. Children. Vicious, but adorable. I'm watching you, buddy. Na jó. A long way to go still. Ez bölcsesség volt amúgy? Szerintetek? Ez bölcsességpróba volt? Bölcsességcsekk? Watch your back. What's next, I wonder? What's the story? I wonder what the next... Akkor guidance-eljük magunkat. Na nézzük. Look at the size of that thing. It could eat a person whole. Or a double portion of children. Már nem engedi? Nem dob csekre? Look at the size of that thing. Elcsesztük. It could eat a person whole. Or a double portion of children. Ferocious looking beast. Although your stuffing might be leaking. A medve végtagjai úgy néznek ki, mint aki eltörték volna őket. Hogy beleférjenek ebbe a pózba. A szemei szomorúak és élettelenek. Ó, szegény. A hero at heart. Amigos, animals. Mi?
Adorable. Vicious, but adorable. Srácok, úgy érzem, hogy ezt... Nem tudunk vele semmit. Jó, menjünk be. Don't wander far. We need to talk. Nyugalom, Jaheira, nyugi, csak körbelesek. Szürke szemű a varázsló. Bó és barátja, a titokzatos Mr. Black, DJ Mulligan, Alkai, Elop és Miles Lotz. Oké, hát ezek a nevek nem mondnak nekem sok mindent. Ez a kézi nyílpuska, az nem kell, látom, hogy ott van. A terület tiszta, asszonyom, jól van, hamarosan indulunk, és nem akarunk semmilyen meglepetést. Oké. Nézzétek! Van egy ilyen... tieflingek, ugye? Na jó, beszéljünk Jaheirával. Please. Be welcome. Have a drink. Jaj, Karlával kéne beszélnünk a románc dologról. Mert most már ugye meg tudjuk őt érinteni. Karlák, vagy Karlakot. Kinek mi. Egészségedre. Bocsáss meg, Karlak barátomnak, nagyon izgatott, hogy találkozhat veled. Yeah. I mean, it's an honor. It's an honor, milady. I will gladly drink to your health as well, Karlak. Bízunk Jaheirába, srácok, amúgy tud. Wow. Oké, semmi. Azt hittem, hogy lesz nála valami jó cucc. Well over a century old, and yet it hasn't lost a hint of flavor. Still not quite so sure about you, though. People tend to lose more than just flavor when illithids get their hands on them. Pedig nem mutatom meg a cuccot. There's an air about you. Something alien. Answer me true and do not lie. The parasite is changing you, isn't it? Na, válaszolj igazat. Mondd meg az igazat, és ne hazudj. A parazita megváltoztat téged, ugye? Igen, a parazit olyan erős erőket ad nekem, amelyekkel korábban nem rendelkeztem. Jobbá tesz engem. Megpróbál megváltoztatni, megnyerni engem, de ellenállok a csábításainak. A válasz nem, nincs nem semmilyen hatással. Look around you. Good men, good women. Stranded here, 2 feet in the grave. If we're to survive, I have no choice but to trust you. Can I? Persze. Mi történt azzal, hogy én vagyok az isteni ajándék, amiért imádkoztál? Engem a saját bőröm megmentése érdekel. Nem, hát bízhatsz persze, hogy... Because I'll cross your heart myself if you break it. I have every reason to be cautious. I've traced people like you. People with parasites in their brains. All the way here from Baldur's Gate. The cult of the Absolute is spreading through the city. Quietly, quickly, and with unsettling deliberation. We tracked them to this ancient village, only to be faced with a man we killed and buried over a century ago. Követtük őket ebbe az ősi faluba, csak hogy egy olyan emberrel találjuk szembe magunkat,
akit több mint egy évszázada ezelőtt megöltünk és elmenekült. Eltemettünk. Ha visszatér, akkor talán már az elején keményebben ki volt az? General Kedrick Thorm. Őről már többször hallattunk, ugye He's the Kedrick leader of the Thormról. Absolutists. He was a Sharan once. Took to building an army of dark justiciars beneath this very village. Sárimádő volt egyszer. Alongside the local druids, we made it our business to see him deposed, dead and buried. But he's returned. Not only does General Kedrick Thorm live again. Az a bajom ezzel a kamerán nézettel, ami He has facecamnak van, become, hogy in fact, invincible. We met him on the road here, commanding an army of the Absolute, intent on destroying Baldur's Gate. I put an arrow through his eye myself, ja, srácok, ezt only to watch him pluck it out like a splinter. mindjárt visszanézem. Right in front of me, and chased us into the shadows. Things looked hopeless, but experience has taught me that no matter how bleak things look, there's always hope. You are that hope. Azt visszanézzük, mert nem figyeltem. Kamerával, facecammal voltam elfoglalva. Azt akartam mondani, hogy azért nem szeretem ezt a facecam állást, ezt a körben, mert hogyha elmozgok, vagy lejjebb ülök a székkel, vagy följebb, akkor álligatnom kell rajta. De mindegy, most már marad ez mai nap legalábbis. Na, hol volt? Jó, hát mindegy évszázad, igen, ezt olvastuk. Van rajtunk valami egyfajta levegő körülöttünk, valami idegen levegőt érez körülöttünk nyilván. Jó. Igen, bízhatsz, jól van, mert én magam teszek el, igen. Igen, itt tudjuk, hogy a Kedrick Thorm tábornok a abszolút kultusz, vagyis hát a abszolútum kult. Mi az? Szekta vezetője. És itt mondta, hogy valaha Sharan volt ő is. Egy sötét igazságosztó sereget épített fel a falu alatt. A helyi druidákkal együtt azt tűztük ki célul, hogy eltávolítsuk. Holtan is eltemetve. De visszatért. Kedrick Thorm tábornok nem csak, hogy újra él, de úgy tűnik, hogy már nem is halandó. Valójában legyőzhetetlenné vált. Aha. Itt találkoztunk vele az úton, az abszolút seregének parancsnoka, aki Baldur's Gate elpusztítására készült. Magam is átlőttem egy nyílvesszőt a szemén, csak hogy lássam, ahogy szálkaként szúrja ki. A szemem láttára gyógyult meg, aha, és az árnyékból kergetett minket. A dolgok reménytelennek tűntek. De a tapasztalat megtanította arra, hogy bármennyire is sivárnak tűnnek a dolgok, mindig van remény. Te vagy az a remény. Oké. Azt hiszed, meg tudom ölni? Not immediately. Protected by your artifact, you can infiltrate his forces at Moonrise Towers, posing as a true soul. Find out what it is that makes him invincible, so we can strip him of his advantage. Once Kedrick is without his shield, the sword, together we assault his tower and put a final end to this blight. Akkor mégse halhatatlan, igaz, Jaira? Vagy Jaheira? Te ki akarod használni a fertőzésemet, én ki akarok gyógyulni belőle. Any cure starts with understanding the disease. Whatever magic Kedrick's using to control these tadpoles, it must be at Moonrise. Ez amúgy igaz. Hogyan érhetem el a tornyokat, árnyak veszik körül? You're not our only secret weapon. Isabel, a faithful cleric of Seluna, and a light in the darkness. She cast the moon shield around the inn. It's the only reason we're still alive. Ha most bemutat neki She's minket? upstairs in her chambers. Tell her I sent you, and she'll see you through the shadows safely.
Tehát ez a kamera, srácok, ez az mi? Na jó, várjatok egy pillanatot. Egy pillanat. Ja, már megvan a kis köcsök, hogy miért nem állt meg. Hát most se áll meg, csak mondom. Most se áll meg. De mi a baj? De jóságos ég, na várjatok. Láttatok már olyan webkamerát, ami nem áll meg a monitor tetején? Ez olyan. Én itt akarok ülni, itt akarok játszani, és nem fordul rám, értitek? Hát ez hülye. Jó, akkor játszunk így. Na. Bent van a szobában, mondd meg neki, hogy oké, ő csinálja a holdpajzsot, ugye, amit már mondtam, hogy valaki nyomatja. Hogy ő majd átvisz az árnyékon. Nagyon jó, nagyon jó. Akkor most viszont az fog következni, hogy itt körbenézzünk egy picit jobban. Itt a kis csaj. Hey. Ott a Rafael srácok. 666 HP-je van a köcsögnek, csak mondom. Ja, megöljük őt. Van itt egy... Valahol van itt egy árus. De vajon fent lehet? Nem, ő a Barkusz Vróta árus. Ah, you found your way. Good. Jaj, ő a kis csávó. De mit keresel itt, haver? I thought I'd scout ahead, check for any nasty surprises, of which I found a great deal. És mit találtál? Shades, death, harpers, flaming fist, and this, of course, and the makings of an alchemist's workbench. Ingredients, too. There's a recipe I'm trying to replicate. Something that might help you. Na. That is, if you're still going to help Wulbren and the others. In that case, you'll be very pleased to learn what I have in store for you. A new type of smoke powder. All the bang and boom of the original, but with an extra surprise. I call it the Brilliant Retort. You'll need it if you're going to survive this cursed place. You'll need it if you're going to get into Moonrise Towers and help the deep gnomes taken prisoner there. Akkor add You'll ide. need it if you're going to save Wulbren. Wulbren. Let's call a thing a Volt olyan thing. lehetőség, hogy A deep kicsoda gnome Wulbren. won't get far into the Absolute's orgy of evil. We already learned that in the Underdark with those sadistic Dwergar, didn't we? It's doubly true in this place. You, on the other hand, have proven resourceful in such infiltrations. I'll do my part according to my talents. And you, I hope, will do yours. The Brilliant Retort will aid you. Thus, I will make it. Oké, mi az, hogy segíthetek valamiben? Unless you've got access to a 300-year-old Tempusian apothecarial almanac? No. But that's for me to worry about. You do whatever it is you do. Oké. Some of us are counting on you. Hogy néz ki ez a páncél rajtunk? Te jó ég, párbeszédekben... What now? Vennék valamit. I'm sure you would. Nem látok semmi érdekeset. Ez mi? Nem.
amúgy feketére be tudjuk magunkat festeni, és akkor Black Knight-ok lehetünk, csak mondom. Van itt a chaten olyan esetleg, aki tudja, hogyha... Ó. Wow. Wow. Nagyon belehaladszik a számítógépnek a súgása, mi? Ezt a kurva élet. Na ezt most hogy oldjam meg? Srácok, léci, belehaladszik a gépemnek a búgása a mikrofonba? Nem tudom, hát lejjebb veszem a mély frekvenciákat, talán akkor nem annyira. Reménykedjük a legjobbakban. Na, mit akartam? Ja, hogy van-e itt olyan a chaten, aki esetleg tudja, hogy lehet-e olyat, hogyha befestem a páncélomat és nem tetszik, akkor visszafestjük a eredetire? Harley Quinn fekete per fehér. Melyiket vettük meg? Na mindegy. Now, if you're done rifling through my thing. Nyomunk egy mentést, úgy fogjuk csinálni akkor, és hogyha nem tetszik, akkor betöltök. Mert nem tudom, hogy vissza lehet csinálni. Ez nem pont fekete. Mit gondoltok? Hát ez nem fekete. Nem tetszik, visszatöltsük. Na, mi lesz? Hűha. Aranyszebb, aranyszebb. Hát lenne nála tiszta fekete festék. Mindjárt megnézzük. What now? I'm sure you would. Picit kinyitottam az ablakot, mert elég meleg lett így bent. Ez lila. Nézzük meg ezt, akkor add ide. Ez a Harley Quinn, és meg ezt megnézzük, aztán ennyi volt. Now, if you're... Ezt
aztán megérem, hogy megyünk tovább. De ez sem fekete, basszus. Jó, maradunk aranyozottnál. Nem cseszekedünk vele. Jézus. Nagyon belehallatszik, én hallom. Lehet, hogy le kéne térnem a PC-t a földre, mert asztalon van, amúgy itt van a monitor mögött, vagy mellett. A másik monitornál. De így még már fázok amúgy. I'll be out of your way as soon as I'm finished. Hagyjuk így egy picit lengőn, hát ha így jó lesz. Na. Azt mondja, hogy ő csinál valamit. Ő csinál nekünk valamit, ami nagyon jó lesz. Na nézzük, csak itt van Rafael, beszélhetünk vele. Először beszéljünk a kis csajjal, Mollal. Look, you're welcome and all, but I got to chat with bigger fish. Later. Micsoda? Na jó, beszéljünk Rafael. Raf. It's good to see you again. I'd ask if you've made any progress with your little problem. But the telltale twitching of your eye is answer enough. Na jó, okés, nyugi. Örülök, hogy újra látlak. Megkérdezném, hogy haladtál-e valamit a kis problémáddal? De szemed árulkodó rángás elég válasz. Na figyelj ide, Rafael barátom. A következő lesz a helyzet. Már megint te biztos vagyok benne, hogy az érkezése csupán véletlen egybeesés. Töröd le az önelégültséget az arcodról, vagy lecsapom. Nem nyomunk ilyet. My dear, nothing is coincidence. Mortals trifle themselves with free will, as if their betters have not molded every potential path ahead. No offense meant, of course. I'm sure everyone in Last Light thinks they could have changed things. They're not the only ones ripe for temptation, you know. My last contract here fed me for decades. Nem ők az egyetlenek, akik megértették kísértésre, tudod. Megérettek a kísértése. Tudod, az utolsó szerződésem évtizedekig táplált engem. Aha. A hátamon lévő pokoli hegekről akartam kérdezni, mit jelentenek? But of course, those curious little marks. Something important to your master, no doubt. But what? A love letter? A warning? A deed of ownership? I could give you all the gory details. Na, akkor elmondhatod amúgy. Of course, you'll have to do something for me first. Let me think about it and get back to you. I do love the people in these dark lands. Everyone's desperate for something. Szeretem az embereket, akikkel a sötét földeken találkozom, mindenki kétségbe esett valamiért. At times I wonder if some other fiend
swapped out your tongue with that of an ox. I never surrender knowledge for free, but one good turn deserves another, does it not? To repay you for the souls sent my way, I offer a taste of the truth. Ketheric Thorm, proud father, man of faith, utter fool. On the night the Harpers sealed him away, someone murdered his entire army in cold blood. Now who would possibly benefit from such a massacre? If you want to know more, I could work the exchange of such precious knowledge into the terms of your future deal. But the time for quibbling over clauses and contracts hasn't quite arrived. You'll be limping back to me soon enough. For now, I'm afraid you've already made me late for a meeting with another client. Ne menj sehova. Köthetünk üzletet. Ne. Le akartam paktálni az ördöggel, csak mondom. Maybe not, Mom. Hát akkor én ide le is ülök. Saktábla, azt lopni lehet, az nem jó. Na, Mol, mi van? Look, you're welcome and all, but I got to chat with bigger fish. Later. Ott van egy macska, várjatok. The pride of the gate. Let's chew the fur. Hiss! I say hiss! Mi van neki ott? This is my territory, and you're in it. I'll allow it. Megengedi. You've had enough, now go. Quickly, hiss! Good of you to notice. For my part, I have noticed the cleric is a liar. Oh. She promised me a bit of milk. Do you see any milk, do you? Nor do I. Disgraceful. I slinked, of course. Ne nyomunk rá valamit. Nem. Na jól van, mit kell csinálnunk most akkor? Ott van Isabel papnő. Hát akkor körbenézünk itt lent. Mit szóltok? Just a peek. Just a peek. Nem lesz ez rablás, ugye? Hogyha ezt itt így megnyitom. I'll see what I can do. Ops. Fogadó naplója. Védjen meg minket a holdlány. Késlekedtem a Morvdellel való találkozással, és csak azt vettem észre, hogy az egész köművességet megrohamozták, és minden lakóját elvitték kihallgatásra. Kétlem, hogy valaha is viszonlátom a bátyámat. Ha elkapják, én leszek a következő. Egy pillantás a szentélyemre elárulja majd, de nem akarnám megtagadni az ezüst szűzanyát. Még annak a büntetése alatt sem, amit Keterék ígért mindazoknak, akik nem térnek át. Jó. Erszény. Az mi van benne? Találkoznunk kell, a térkép készen áll, menjetek hozzám, menjetek az alaksorba. Keresd meg a tornyot, nálad kell lennie a kulcsnak, kerüljük a lelket.
Komolyan mondom, menj egyenesen tovább, és meg fogod találni. Aha, jó, akkor megyünk az alaksorba. Megyünk az alaksorba. Várjátok, még beszélgetünk egy picit itt a emberkékkel. Így ide melléd ülök, szia! You're all right. Thank goodness. I was worried they got you too. It wasn't the curse that did us in. We were ambushed out in the darkness by cultists. We surrendered. But that wasn't enough for them. They lined us up like dogs. Asherak was with the kids, telling them it was going to be all right. Maybe that's why they picked him. Told him to kneel. They took his eyes first. Then his tongue. Nagyon sajnálom. It just never stops. Some of us fought back. Or tried to. But it was hopeless. Hát nyilván ugye All I could do was run. tudjuk, hogy a tieflingek mindig elbuknak a harcba, nem tudom miért. Nem harcosok nyilván ők, ezek a tieflingek. Gyáva! De nézzük, tudom, hogy valamit árusít, ami nekünk nem is kell, jó. That means a lot, coming from you. You always seem to take everything in your stride. How do you do it? How do you keep going? Egyszerre csak egy lépést tegyél, majd szólok, ha rájöttem. Nem panaszkodom állandóan, ez nagyon idegesítő. You make it sound so easy. But I'll try. You've done so much for us already. Menj meg a tieflingeket. Aha. The others might still be out there. Ismét mi? If they're not dead, they're in Moonrise. And God's have mercy on anyone in that hell's pit. Ha nem haltak meg, akkor Moonrise-ba vannak, és ez Istenek irgalmazzanak bárkinek, aki abba a pokolba van. Megtaláljuk őket ismét. If anyone can Nyilván. manage it, you can. Just be careful up there. All right? I can't handle anyone else dying. Jó. Kaptunk inspirációt, aminek örülünk. Mit csinál, Karla? Mi volt az te? Mi volt? Oké. Tehát itt kaptunk egy pár küldetést. Jaira azt mondta, hogy beszéljünk az egy Isabel nevű papnővel. Hogy hogy segítsen átkelni az árnyék átkán. Isabel védi az utolsó fényt. De várjátok, papnő, azt mondta a macska, hogy a pap hazudik, nem? Mármint lehet, hogy csak arra mondta, hogy nem adott neki tejet, de lehet, hogy tényleg hazudik. A vérhívása. Aha. Az utolsó fényfogadóban találkoztam Rafaellel, és megkérdeztem a hátamon lévő hegekről. Érdeklődőnek tűnt, de azt mondta, időre van szüksége, hogy átgondolja az ajánlatomat. Utalt rá, hogy hamarosan újra találkozunk, de hogy mikor vagy hol, azt nem tudom megmondani. Nincs más dolgom, mint felfedezni ezt az árnyékokkal teli földet, amíg újra megtalálom őt. Rendezte Astarion. Menj meg a tieflingeket, tudd meg, hol tartják fogva a tieflingeket a holdkelte tornyokban. Aha. Meg itt van ez a Worldbert-es cucc. Jó. Jó. Valójában még ővel is beszélhetünk. Thought you'd be 10 yards tall the way Zevlor spoke of you. Ceres, Scout. Seems we missed one another at the Grove, but the others told me how you helped us. A pity. You pulled them from one death trap, only for me to land them in this one. Kár, kihúztad őket egy halálos csapdába, csak azért, hogy ebbe a csapdába jutasd őket. Tényleg, hol van Zevlor? Aye, and more than half the others with him. Ja, hogy őket... Aha. We were ambushed.
out in the cursed lands. Cultists of this absolute. Zevlor froze, begged us to surrender. But they were toying with us, making examples. And we'd had enough of taking it. Those of us who cut free just kept running till we found this place. The others... Maybe the cult... Szegény Zevlor mindig segítségre szorul, nem? Pedig ő a tábornok. Zevlor had hope. It didn't save him. A little sense will serve us better, I think. But... thanks. It was sweet of you to try. Ismét kaptunk egy olyan, hogy Zevlor kereső. Zevlor az abszolút szekta fogságába esett. A tiefling társai azt állítják, hogy megfagyott és megpróbálta megadni magát. Meg kellene keresnünk. Azt mondta a csávó, hoppá, kalbász, azt kérem. Itt meg van valami grillezett vörös borda, az is nagyon komolyan néz ki, azt is kérjük. Tölgyfa ajtó, volt az a kis jegyzet, amit elolvastunk. Na most az azt mondta, hogy menjünk egyenesen a alaksorba, ugye? Úgy rémlik. Valójában először elmegyünk egy hosszú pihenőre, srácok. Utána megkeressük először az alaksort, én azt mondom. Beszélünk Kárlával, szegénnyel. Copper for your thoughts. Like I got something back. Something I've wanted for a really long time. When I touched you, I felt like a real person. My heart was racing, but I didn't hurt you. I don't have to be afraid of myself anymore. Így van. I don't have to hold back. Not sure the world's ready for unleashed Karlach, but it's getting it anyway. Thanks to Dammon. Thanks to you. Thanks to fate. Me too, soldier. Gods, me too. For every knock we take, I feel like I get a little treat just to keep me going. Touch! Touch everything! Touch everyone that'll let me. Shake hands, dance a waltz, maybe even kiss a face or two if I find a good candidate. The world's my funhouse. Ugh, I don't want to think about that now. Misery always overstays its welcome, and joy leaves too soon. I'll cry later, but not now. Na, párbeszéd befejezése. De én akartam vele. Azt mondta, hogy szeretne velünk romantikázni, nem? Pedig én úgy vettem ki, hogy most már tudunk vele romizni. Shadowheart-tal majdnem maximumban a kapcsolatunk. Ami durva amúgy. Kapcsolat kivételes. Karakter izgatott és nagyon könnyen meggyőzhető az avatárral. Will nem nagyon kedvel amúgy, semleges. Hopp, valami történt. Ja, Karlach is szeret. Jó. Oké, és csak ezt akartam amúgy. Meg nyilván pihenni. Hoppá, Kackin. Micsoda? Ez Mizora, srácok. Ugye az a neve neki? Playtime's over, pet. Ah,
I love this time of year. The dickheads start popping up wherever you Imádom look. Kárlát, Getón. What do you want, Mizora? Drop the attitude and perk up your ears. You've got a new mission. Hoppa. Absolute's cult has gone and grabbed one of Zariel's assets. A devil. And a powerful one at that. Oh. They're locked up in the cult's fortress, Moonrise Towers. And you're getting him out. Így idejön és ad egy küldetést a csaj. Tehát elloptak egy ördögöt Zarieltől, ugye? Az abszolút szekta elment és elrabolta Zariel egyik vagyonát. Egy ördögöt, méghozzá egy hatalmasat. Csak nem Rafaelra gondol. A szekta erdőjében a holdkertetőnyben vannak bezárva, te pedig kihozod őket. Will, your playmate's wasting precious time. Let's see about getting his priorities fixed. Clause Z, Section 13. Should promised soul refuse abeyance or neglect duty, the pact holder shall cast the promised into Avernus as a lemure. I'll make it simple. Will fails or refuses, and he turns to a thick blob of stink flesh and sinks to Avernus. Now, be a good boy and play fetch, pup, or you'll spend an eternity sizzling in the hells. Mizora's words may be flippant, but they are tinged with desperation. She cannot afford for Will to fail this mission. This may be your best chance to negotiate Will out of his pact. Oh. Oh, and what condition is that? Your mind links with Will's, drawn in by his increasing panic. What are you doing? Will relaxes, and your connection fades. Jó, Will fél nagyon Mizorától, úgyhogy nem csinálunk Just as it semmit. should be. Megcsináljuk, amit kér. To Moonrise, pet. And do mind the shadows. They've been especially hungry. Ha és már akar is velünk beszélgetni Will. És Carla is, csak mondom, akar valamit. The more bullshit she pours, the more of it I'm forced to swallow. Mizora set me on fiends inside and outside the hells. She's never ordered a rescue. De Gods. She makes a mockery of everything the blade stands for. előbb ki akartunk szedni a punktumodból, és azt mondta, hogy mit csinálsz? Be voltál szarva. Nem, mintha lenne választani. Teljesítsd a kör, vagy rohagy meg a pokolba. A possibility that's kept me awake countless nights. But I don't have a clue where to start, other than play her games and play by the rules. That's the only language devils listen to. Egyszer voltam bíró. Wow. Ezt megnyomjuk. There could well be. She has the blighted thing. What I know of it is simply what has engraved itself upon my memory. Szóval azt My volt bíró. contract is very clear. I can bring Mizora no harm. She'll have to let me out of my pact willingly. The only way out is if I can out-bargain her.
We're standing here with nothing but the clothes on our backs and the worms in our heads. Meg tudjuk verni, ha összedob. Mi? That has been its tragedy. I've saved so many with the talents of the blade. And without the pact, I'm just a man. And what good is my blade then when it's too dull to split monsters? What good is a flame Szüksége van a paktumra Willnek amúgy. Mert így ugye varlok. Paktum nélkül még csak egy ember. Most beszélünk Kárlával. God damn it! Why did it have to be Mizora? Why did it have to be Zariel? We're supposed to risk our necks to get one of her assets? What if it's a runaway like me? Or something far worse? Will és Mizora kapcsolata tranzakciós jellegű. Ő segít neki, és neki is segítenie kell neki. Ez a mi javunkra is válhat. Azok után, amit Will feláldozott, hogy megmentsen téged, itt az ideje, hogy viszonozza szívességét. Ha nem segítünk, lemóra változtatja Will. Look, Will's happiness is my happiness. I'd sooner see myself a lemur than him. But it's a bad idea to play games with the devil. You never win. De mi nyerni fogunk, Carla, nyugi. Not ever. Nyugalom, mi nyerni fogunk. De mondja, Oathbreaker lovag miért van itt folyton? Ask what you will. Amúgy, srácok, megnézzük, hogy mi történik, ha megöljük őt, jó? Nyomok egy F5-öt, lehet, hogy odaadja a ruháját. Meg valami, ki tudja mit. Na nézzük csak. Mit csinál? What? Gyerekek, Lezel megölte. Ez most mi volt? Ez most mi volt ez? Lezel miért ölte meg izét? Shadowheartot. Atya ég. Jó, hát csak kíváncsi voltam. De úgy néz ki, Lezel nem velünk van, basszus. Ezért nem viszem őt magammal sehova. Na jó. Amúgy nekünk is annyi, nem? Nekünk több a AC-nk.
Menjünk aludni. The voice of the absolute is Ó, strong itt a here. csaj. And getting Félvédelmezőnk. I don't know how much longer I can resist it. But it's good to see you're making progress. Mi történik? You took an unexpected route here. You did a brave thing, saving those people in the grove. Bátor dolog volt megmenteni ezeket az embereket a ligetbe. Nem is volt választás, szükségük volt a segítségemre. Amúgy nem értük tettem, a goblinok az utamban voltak, ezért megöltem őket. Nem. De, azt nyomjuk. Megy a szavazás? Nem működik mi? I commend your efficiency. It just doesn't stop. We are being bombarded by waves of telepathic energy. Wave after wave with hardly a breath between them. I almost dare not rest. Valamit nem vettünk észre. Each wave a set of orders to the infected. The order for your transformation has been given many times already. I just hope my powers last long enough to see this through. Lehet, hogy hazudott valamit? Jó, akkor menjünk tovább. Let's move. Jó, hogy ez mindenkin rajta van, ez állandó. Mi az, hogy állandó? Soha nem megy le. Wow! Az durva. Az viszont durva. Úristen, ennyi emberre nem akarok beszélni. Ezek a vadállatok, te jó ég. Harper beszámolója. Nem tudom, milyen mágiát idéztek meg a sötét igazságtevők a mi síkunkon, de ha a szövésből jött, akkor legyen átkozott az örökkévalóság. 3 napig ostromoltuk a tornyokat, 3 napig a sötét villáig hasították a sorainkat. És a 3. napon, amikor az emberei és asszonyai végre kezdtek elesni, Keterik belépett a csatába. Haha. Ez ilyen. Na jó. Itt valamiről megy a vita. Beszéljünk vele. He still won't speak. Just keeps going with the bloody song. Nothing of use on his person. His original writ of duty.
signed by Eltan himself. Fella must be one of the very first Flaming Fist. He must know something. Let's not give up on him yet. Florink. Hells. I know that voice. Will? Wow. In Timora's name, what happened to you? The Hells have had their vengeance, and I doubt they are done with me. Ye gods. Fate has no shortage of troubles to burden us with. I don't suppose you found a way into the towers? Ó, azt hittem, hogy kinyomtam a live-ot. Jesus Christ. Jesus Christ. Na, mi történt? Gondolom nem találtál Berti. Még nem? I trust you will do everything you can to free the Duke. But in case you don't find a way, I'll be heading to Baldur's Gate to seek Jaj, tudom ki ő. reinforcements. The council sent a carrier pigeon Ő with volt a news that the leégett city has been háznál. dealing with absolutist attacks. The Steel Watch is holding strong. I'll request that Lord Gortash send some of them to aid in the fight against Moonrise. The curse won't harm them. Holy shit. That's my old boss. The guy who sold me to Zariel. Gortash, as in Enver Gortash. Last I knew, he was a minor player in city affairs. A lot's changed since you left Baldur's Gate, Will. Gortash has gained considerable influence since then. Wow. Lord Gortash is the man responsible for the creation of the Steel Watch. It's no wonder he earned the title. The Steel Watch are the Steel future Watch. of warfare. Gondian automatons that can be sent into battle without risking any lives, except those of our enemies. Lord Gortash had only completed work on the prototypes before Ravengard and I left for Elturel, but even they were formidable. With the Steel Watch at our backs, we can storm the tower whatever Ketheric throws at us, I'm sure of it. I'll do my best, but there's every chance I'll fall to the curse or the cult before I reach the city. Don't count on me and assume no aid is coming. Work with Jaheira. That harper's mind is as sharp as her blade. Follow her guidance. Okés. Farewell. We'll meet again, God's willing. Hát jó. Itt valamit énekel ez a... De hogy így mi van vele? Hello? Flame color. That's your name, isn't it? Art color? I'm Fistula. Nathaniel and me climbing up a tree. We need you, sir. One of our own's been taken, a Grand Duke. You might know something that could help us bring him back. We found him out in the shadows, just wandering. Nothing survives out there for long. Don't know how he made it, or where he came from. This is no physical ailment. It is a spiritual malaise. The man's mind has been gripped by the Shadowfell. Yet it has not Ezt ki tudjuk gyógyítani talán, ugye? Ez a dal, hallottad már? No, not till I met Art, anyway. It seems to be all he remembers. This was in his pocket. He doesn't seem to have any reaction to it now, but he held on to it for 100 years anyway. Thank you. Some parchment there. Kopott levél. It's official. Nézzük csak azt a pergament. Meghatalmazott Gulag Rank Lang cél tájékoztatás a holdkelte tornyokban
és környékén folyó tevékenységről, amelynek vezetője a régió ősi Torm család Keterik Torm. Parancs. Szálljatok meg az utolsó fényfogadóba, és kezdjétek meg a nyomozást a helyi gyógyítás házában. A jelentések szerint korrupció van, de még nem sikerült megerősítést szerezni. Megjegyzés. A régió Torm családja régóta a Szelán hívei, de a pletykák szerint egy Sárán enklávé egyre nagyobb lendületet kaphat. Vizsgálják ki és jelentsétek aláírva. Elthan nagyherceg. Being around the House of Healing. I wonder what he found. Hogy mi? Plorik tanácsossal az utolsó fényfogadóba találkoztunk. Ő sürgetett minket, hogy keressünk meg Ravengard nagyherceget. Úgy véli, hogy a holdkeltetőnyba tartják fogva. Hűha! Megtaláltuk az utolsó parancsát, hogy vizsgálja meg a gyógyító házát. Ha a nyomdokaiba lépünk, talán többet megtudunk róla. Wow. És mit akar Carla? So Gortash is a lord now. I'd like to clap eyes on this steel watch of his. I never really told you the story of me and Gortash, did I? Let me set the stage. Na mondjad. The year, 10 Air. The place, sleepy little town called Baldur's Gate. Our hero, Karlach, a knock-knee delinquent from the outer city with everything to give and nothing to lose. I was a kid looking for a way to fill my days and make some cash when I fell into the wrong crowd. Gortash. I respected him so much at the time. Turns out the feeling wasn't mutual. Through the jigs and the reels, he made a deal with Zariel behind my back. You know Zariel, right? Archdevil of Avernus. Már beszéltél róla, igen. Thing in my chest and set me to work. I never found out what Gortash got in exchange. This is the kind of man who gets a title. Authority. Makes me sick. The city. Baldur's Gate. Home. I can almost taste it, you know. Annyira kíváncsi vagyok Baldur's Gate-re, srácok. Jesus Christ, ez mekkora város lehet már. Mit énekelt? Valami látunk a sötétségbe fényt. Daniel és én csináljuk, amit akarunk együtt, várjuk a napot örökké. Szörnyek szuszognak és leselkednek az árnyékba, ahol sétálunk. Please, if you have any idea how to get through to him. Lehet, hogy el kellene hoznunk ide Gélt, amúgy. Mindjárt meglátjuk. Jók vagyunk mink is. He spent a long time in the Shadowfell, a Sharan realm without color or light. It's had a terrible effect on him. His mind lingers in the Shadowfell, but perhaps it can be returned. We need to remind him who he is. Some personal effects, maybe. Nézd meg közelebb, talán van valami, amit nem vettél észre. Nyomozás. Az isteni.
Az Isten, mi az, micsoda? Úristen. Na jó srácok, ezt még megnézzük, aztán én játszonnák tovább. Szívesen. Nyomnám reggelig is a streamet, csak sajnos el kell mennem. His mind lingers in the Shadowfell, but perhaps it can be returned. We need to remind him who he is. Some personal effects, maybe. His fingertips sport calluses and toughened skin, as if from manual labor, or playing a stringed instrument, perhaps. If he does, he isn't sane. Jó srácok, legyen ez a végszó. Innen fogjuk folytatni holnap reggel. Innen fogjuk folytatni, megkeressük a személyes holmjait, illetve megpróbáljuk helyrehozni az emlékezetét, vagy hát valójában őt. Utána megnézzük, hogy még mit tudunk itt tenni. Nyilván 1000 millió dolgot tudunk itt megtenni. El szeretnék menni az alaksorba is, és persze a küldetéseket is szeretnénk továbbra is csinálni, úgyhogy köszönöm, hogy itt voltatok. Kellemes további estét kívánok mindenkinek, sziasztok!